Szevasztok, én Álmájtó vagyok, és itt van egy új Counter-Strike 1.6-os videó. Itt van velem Def3 és HardVP. Sziasztok! Sziasztok! Na hát akkor kezdjük is el, bár már játszunk. És amúgy ez a Fun Extra Only Day 2-es. Már mi nem csak Only Day van. A Zero, az IP-t megtaláljátok a leírásban. A TS3 IP-t megtaláljátok azt is a leírásban. Hát, most beszéljünk egy picit a szerverről. De hát ez egy fun szerver, ugyebár. Igen. De olyan fun szerver, hogy nem az a szar, hogy teli van plugin-nől, alig lehet valamit látni a villogásoktól, nem azért, hogy még élvezhető. Teli van adminokkal. Jó fej adminokkal. Igen. Nem tudom, beírni, hogy Timelev. Na így. Még 5 perc és csinálsz egy szavaztatást. Van Roll the Dice. Igen. Ami nekem a P betűre van. És csirkét kaptam. P betűre van bindelve. Ó, bebindelem én is. Hogy csináltad, hogy bind, ezért mit tudom én mi, és akkor... Írd be azt, hogy... Várj, leírom neked. Jó van. Van saját PS szerverünk, minden. Na, leírom. Ezt ír be. Nem kaptam meg. Nem, csébe írtam. Ja? Oké. Lesznek majd még tutoriálok Minecraftból és Mestercéből, intro készítés. Hello, éppen csatlakoztam a videó közepébe. Úgyhogy most videóban Hello, Score. Nem kell menned, csak benne vagy a videóban. Itt van Score. Jó, Akkor oké. köszönj Score. Csá. Igen. Akkor már 3-an vagyunk. 4-en. Jó szerver, teli van adminokkal. 4-en? Ja igen, jó, magamat De nem számoltam. nem az, hogy teli van adminokkal, csak hogy mindig van admin. Igen, admin TGF majd talán a jövőben lesz. Na, egynek most sajnos... Következő több szerver nem biztos, hogy lesz. De lesz, azt mondta Bence. Akkor lesz. Leírásban ott lesz a Facebook link, weboldal link, és az még nem lesz, mert meg kell csinálni, plusz a YouTube-nak a linkje. Ja igen, a Remember lehet jutott eszembe, hogy van chat hang. Mondjad? Vannak lehetsz VIP is, ha akarsz. Igen. Itt van a specbe, hogy admin TGF van, de az már nem jó. Fragversenyt mondtad? Fragverseny? Fragversenyek szoktak lenni. Fragversenyek, amin bírtok nyerni fegyverskineket. Ő nem fegyverszkint, hanem... De azt is lehet, meg van, amikor VIP-t lehet nyerni. Igen. Szerveren még található zöld írás. Hát... Hát lehet menni külön. Akkor még lehet másokra ráhokizni, szarni is. És általában mindig jó sokan vannak a szervon. Ugye vannak ilyen chat hangok, mint ez. Jó, nem tudom, hogy ti mennyit hallottok ebből, de ha majd feljöttök a szerverre és beírjátok, azt hiszem nektek 39 másodpercként lehet beírni. Bár nem tudom. All Might, mivel admin, igen. Többször is be lehet egymás után. Ja, bármilyen Írd be azt kétszer egymás után, hogy Gangnam. Mit? Gangnam, tudod, Gangnam Style vagy milyen. Azt írd be kétszer egymás után. Ja. Szóval ugye nem írja ki, hogy 39 másodperc múlva írhatod ezt a parancsot be újra. Vagy nem tudom mit ír ki, de valami ilyesmit ír be. Jó van. Ó, Drákonak milyen szép headertől leadtam. Szerveren mindig van admin, nem tudom, ezt mondtam-e már, lehet. Bár ha nincsen admin fent és ti fent vagytok és látok egy aimost, akkor a nevét vagy a Steam ID-jét küldjétek el Facebookon nekünk. Ilyesmi. Hallod? Majd csinálok egy szavazást, figyeld, most.
Jó. Szeretitek, hogy ezt ne csináld amúgy. Mert Ezért Bence ki fog baszni. Igen. tényleg Ja. Aha. De még van egy esélyed, úgyhogy még nem. Most figyelmeztetni fog majd. Ja. Oké, skill, mit adok? ha szeretik. Hát, de most nincs itt. Deft. Remember szerintem szólni fog, de oké. Nem, remember nem, Drákorról bírom elképzelni, ez egy ilyen köcsög. Drákót azt senki nem szereti szerintem. De ilyet írt egyszer nekem egy gyerek, hogy Almighty, ne dumáljál már, Waffen sokkal jobb fej, mert mindent tudod, amikor csúnyán beszélnek, és én írom, hogy modera. Élek. Fú. Teli van professzor. Jó, akkor szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Második rész lesz, ha majd megnézzük majd kommentbe, hogy miket írtatok. Na hát akkor sziasztok! Sziasztok! Csa, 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 csa.